titeket itt a Városban, ahol a mai napunk lesz a programja. Meg fogunk ismerkedni egymással, meg be fogunk mutatkozni nagyon sokszor. Tamás, 16 sajókaza, spagetti. Jánka, 15 sajókaza, kóla. Péter, 18 sajókaza, tejderés. Gábor, 18. Ónod, lekvároskenyér. Az első feladat az lesz, keretleteken alapul véve, ABC sorrendben álljátok egy félkörbe. Morel Roman zsidó ifjúsági vezetőképzés, egy 2 éves program, Dr. Ambedkar iskola 20 diákja fog részt venni, 10 a Sajókaza iskolából és 10 az Alsó Zsolcai iskolából. Bármit csinálnak, nektek komoly pofát kell vágni. A program kezdéseként Budapesten tartottunk egy 3 napos csapatépítő tábort, ahol a fiatalok egymással is és a jövőbeli képzőikkel is megismerkedhettek. Az lesz a feladat, hogy mindannyian megálmodjátok a közös házatokat. Na hát neki nagyon nagy házunk van, mert többen lakunk benne, ez majdnem egy közösségi ház. Van 2 kocsink, egy motorunk, bejárati ajtó, csiga lépcső. 50 000 forint volt az ajtó. Igen. Mivel Budapesten volt a tábor, volt városnézős program is, amikor a Gellért hegyre felsétáltunk, és nem csak város néztünk, hanem a Gellért hegy különböző pontjain játékos foglalkozásokat is tartottunk. És addig ők ott megdervednek, jönnek ármasok. Horvátné Julcsi vagyok, a Dr. Ambedkar gimnázium Sajókazai telephelyének a vezetője, és ebben a projektben én vállaltam a koordinátor feladatokat. Tulajdonképpen az összes foglalkozásnak a célja az volt, hogy egy csapatot kezdjünk el kovácsolni azokból a fiatalokból, akik 2 éven keresztül együtt fognak működni. Jó napot kívánok! Erdői Riádnak hívnak. Kis Judit és Jóni Evelin. Az én nevem Millés Gábor. Hány évesek vagytok? 15. 18 éves vagyok. 16. 18 éves vagyok. Honnan jöttetek? Rakaca, Sajókaza. Alsó Zsolcából jöttem. Ónodból érkeztem. Tábor, hogy tetszik? Teljesen jó, meg vagyok vele elégedve. Ez a tábor is megérte azzal, hogy akikkel még én annyira nem beszéltem az iskolában, én velük jobban megismerkedtem. Mi a kedvenc játéka? Ideális. Labdadobás. A labda volt. A legjobb az a rajzból. Ez a mostani, amikor így egymás kezét kellett fogni. Az. A láncos játék. Hogy a projekt végére egy olyan közösség jöjjön létre a 2 iskola tanulóiból, akik motiváltak lesznek abba, hogy saját maguk is közösségi programokat tartsanak, akár az iskolájukban, akár a falu vagy város közösségeikben, ahol élnek. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. By the way, because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine.